Sziasztok! Megnézzük azt, hogy mit nem mond el az a személy, akire gondoltok, mi az, ami vele történik, amire gondol, és nem beszél róla. Vagy azért, mert nem tudja, vagy azért, mert nem akarja elmondani, hogy mi történik. Ahogy szoktam, 3 különböző kártyával, 3 lapot kérek, ez a 2 taró kártya, ez pedig szöveges üzenetek, és akkor hozzá is kezdünk. És a szöveges üzenetekből azt nézzük meg, hogy miről beszélne, ha mégis kinyitná a száját, és elmondaná a gondolatait. Ha tudná, persze, mint mondtam, gyakran nem tudjuk, vagy nem is tudja, hogy mi történik. És akkor kezdjük is, tehát az első 3 lapot kérem arra, hogy mit nem mond el ez a személy, mi az, amiről nem beszél. Mi az, amiről nem beszél? Mi az, amiről nem beszél? Ez az első 3. És a második 3. Mi az, amiről nem beszél? És mi az, amit mégis elmondana? Itt is 3 kérek. Mi az, amit mégis elmondana? No, hát akkor meg is van. Nagyon-nagyon-nagyon szép és érdekes. Itt az elsőből kijött a botok lovagja, a botok királynője és a kelyhek 9-es. Aztán kijött a remete, nem, a holdlapja. Aztán az érmék 8-asa és a 5-ös kardok 5-öse, és ugye itt a 3 másik lap. Hát a felső sor azért mosolygok annyira rajta, mert annyira egyértelműen arról beszél, hogy az ő gondolatvilágában, érzésvilágában az játszódik le, hogy ő szíve szerint lóra pattanna, és ott lenne rögtön a szívének, hercegnőjénél. Mert ugye ez ugye nem a kelyhek királynője, nem a szívének királynőjénél, hanem a botok királynőjénél. Az, akivel meg tudná élni a gyönyöröket, a minden szenvedélyét, aki ki tudná, be tudná teljesíteni az összes vágyát, és ő valójában ez az, amire gondol, ez az, amire vágyik, ez tölti ki az energiáját, és itt van a végén a kelyhek 9-es, és ez adná számára a legnagyobb boldogságot, és ahogy én ezt szoktam értelmezni, itt a felső sorban ez a testi, ez az emberi síkú megvalósításról beszél, tehát ezek a valódi testi vágyak, valódi testi kívánságok jelennek meg itt, és valódi testi örömöket is jelenti, és boldogság beteljesülést jelenti itt a kelyhek 9-ese, ahol viszont már megjelenik az érzelem. Tehát, mint mondtam az előbb, hogy itt nem a kelyhek királynője van, mégis valamiféleképpen az érzéseit is uralja ez a királynő, ez a botok királynője, aki tulajdonképpen a testét, lelkét uralja, mert a botok királynője, ő az, aki szenvedélyes, aki nagyon-nagyon, minden értelemben nagyon-nagyon jó neki. A problémai csak ennyi. Egyetlen kis apró probléma van, hogy ő nem botok királya, hanem ő a botok lovagja. És még az is probléma lehet, hogy ő nem a királynő felé lovagol, hanem valami más irányt vett. Tehát még az is lehetséges itt ebben az esetben, hogy neki ugyan itt van a szívében ez a királynő, aki botok királynője, aki megadja számára minden lehetséges módon a gyönyört,
de ő mégis másfelé megy, talán azért, mert ő érzi, hogy ő még csak egy lovag. Ő még nem párja a királynőnek. Lehet, hogy ő elmegy éppen egy olyan csatába, ahol még fejlődik, ahol még méltóvá válik, királlyá tud fejlődni, és méltó párjává válik ennek a botok királynőjének. Nem vagyok benne biztos, hogy ez a másik irány az egy másik királynő lenne. Ugyanis nem jelent meg itt lent egyáltalán. Itt nem jelent meg olyan királynő, aki vetétásként itt lehetne ennek a botok királynőnek. Sokkal inkább itt alatta a hold jelent meg, és a munkalapja az érmék 8-asa, vagyis a belső félelmeivel való dolgozás az, ami itt más irányba tereli ennek a botok lovagjának a jelenlegi helyzetét. Ezért lehet az, hogy most nem a királynő irányába lovagol, hanem el tőle, de nem is olyan nagyon el, vagy inkább csak úgy mondanám, hogy elmegy a háta mögött, elmegy mellette, és most nem ő rá figyel, nem ő van a fókuszban, hanem másik dolgot néz maga előtt, valami, amit sokkal előbbre valónak tekint, nem is az, hogy fontosabbnak, hanem hogy sorrendben megelőzőnek tekint, és azt akarja előbb elintézni, és akkor így ott valahol a tudata mélyén, ott mellette tisztában van ezzel, hogy van a botok királynője, és van a kelyhek 9-ese, tehát az a csodás boldogság, amit ez a botok királynője tud adni, de neki ehhez még valamit kell csinálni, mert itt van alatta ugye az energetikai szinten, ott van a hold. A hold pedig a titkokat, a rejtélyeket, a sötétben meghúzódó dolgokat jelenti, és a tudatalattinkat is tulajdonképpen. Tehát olyan, minthogyha ő neki most a saját tudatalattiával kellene dolgoznia, és itt középre kijött az érmék 8-asa, ami bizony a sok munkát jelenti, tehát hogy ő neki nagyon sok dolga van a saját tudatalattiával, ahonnan elő kell hozni azokat a dolgokat, amelyekkel eddig ő nem mert szembenézni, vagy amelyekkel esetleg szembenézett, csak nem jól oldotta meg nem véglegesen zárta le, hanem például elodázta a dolgokat, annak olyan, minthogyha most itt lenne az ideje, ahhoz, hogy ő méltó legyen ehhez a botok királynőjéhez, neki ezekkel szembesülnie kell, és bizony meg kell oldani ezt a rengeteg mindent, és ebben az ábrázolásban, itt az érmék 8-asánál könyv van előtte, és a könyvből neki tanulnia kell. Tehát itt a munka jó része az lehet, hogy bár nem látja a teljes valót, és nem látja a teljes igazságot, már csak egy részét világítja meg a gyertya a szobának, csak a könyvbe, amit elolvas, azt tudja, tehát ami kifejezetten előtte van, csak azt tudja felhasználni, azt tudja megérteni, azon tud dolgozni, de mégis ezt kell most neki tennie, mert ha ő botok királya szeretne lenni, akkor bizony ezt a tudatalatti munkát el kell végezni. És senki ne higgye, hogy ez könnyű, hiszen itt van a kardok 5-öse, ami rengeteg külső-belső feszültséggel jár. És ez nem csak egyszerű külső-belső feszültség, hanem ez konkrét veszekedéseket is jelent, konkrét idézőjelben vére menő csatározásokat is. Van, akinél ténylegesen tettlegességig fajuló csatározásokat, és van, ahol csak ilyen verbálisan elkövetett csatározásokat másokkal. És bizony, amikor így benézünk az életünk, vagy a tudatalattunk sötét kamrájába,
és jön néhány dolog onnan, akkor bizony nem minden kellemes, sőt, általában nagyon-nagyon rosszul éljük meg. És ez az, amiért félünk az önmunkától, mindenki fél az önmunkától, nem tudatosan természetesen, tudat alatt fél, a bennünk lévő egónak nevezett intelligencia, az fél attól, hogy mi lesz, hogyha ő most egy ismeretlen helyzet elé kerül, és nem tudja majd megoldani. Itt a szégyentől való félelem, a hozott ősi karmikus minták mind-mind közéjátszik abban, hogy miért félünk annyira szembenézni ezzel a sötét önvalunkkal, de itt azt mutatja itt az érmék 8-asa is, hogy nem kell az egészet tudnunk, nem kell az egész szobát látnunk, nem kell mindent tudni elsőre, hanem elég csak éppen azt a részt nézni, amit megvilágít a gyertyafénye, és csak azzal a picit, és ha lépésenként nekiállunk, akkor az egész nem lesz olyan elviselhetetlenül félelmetes, és ha így gondolunk rá, akkor már sokkal-sokkal jobban lehetünk. Viszont találhatunk ott a mélyben magunkban olyan dolgokat, amitől akár agresszívek leszünk, akár csak pillanatokra is, ha éppen abban a pillanatban szólnak hozzánk valakik, akkor akár robbanhatunk is, és szerencsétlen pont azt találja el, akinek esetleg köze sincs hozzá, de az sem véletlenül szokott történni, és ehhez, hogy ezt meg tudjuk csinálni, ehhez végtelenül nagy bizalomra van szükség, hogy a Teremtő mindent pontosan előre kiszámolt, és semmi bajunk nem eshet. És ez a bizalom lesz majd, ami segít aztán utána helyre rakni ezeket a dolgokat, és neki is ez a bizalom segít abban, hogy tudja, hogy neki ezt el kell végeznie, tudja, hogy neki ide alá kell merülnie a tudatalattiába, ott végezni kell a munkát, ha ő fel akar nőni itt a Botok királynőjéhez. Ez az, ami őt elindította ezen az úton, és ha te vagy a Botok királynője, aki nézi ezt a videót, akkor úgy gondoljál rá, mint egy hősre, aki képes ezzel megbirkózni, mert ez igenis nagyon nagy dolog. És aki nem csinálta ezt még végig, vagy legalábbis nem csinálta meg úgy, hogy hónapokat, éveket sírt, és nem tapasztalta meg azt a nagy fellélegzést, amikor a sírásoknak és az önmunkának van értelme, az nem is tudja értékelni ezt a nagy munkát, és ezért fontos, hogy például mindenki dolgozzon magán, hogy a másikat is tudjuk értékelni, és ne kicsit, ne becsüljük le, hogy milyen nehézségekbe megy keresztül akkor, amikor ő látszólag csak éppen a gyertyafényének megfelelő mennyiségű munkát végez, mert azt ebben a pillanatban végzi. A következő pillanatban meg már odébb világít a lámpa, vagy a gyertyafénye, és a következő lépést csinálja meg. Tehát ez így működik, és ő ezt úgy látom, hogy végig akarja csinálni, mert ez a Kejhel 9-es lebeg a szeme előtt. Ez az, amit ő el akar érni, meg együtt a Botok királynőjével, és ő ezért hajlandó lemenni a tudat alatti sötétjébe, és ott önmagával szembe kerülni és megküzdeni. Tehát mindenki mással is, mert hogy azért, mint mondtam, azért a kardok ötöse az bizony akár külső ellenfélt is jelezhet. És akkor ezek után megnézzük, hogy mi az, amit ezekkel a lapokkal üzenne. És megnézzük akkor az elsőt. Azt mondja, a korlátozó hiedelmek miatt még nem vagyok kész arra. Még nem vagyok kész arra, hogy sebezhető legyek, és még időt kér.
mert hogy a korlátozó hiedelmek kihozzák belőle a legjobbat. És a harmadiknál pedig ez az egészségtelen megszállottság van benne velünk kapcsolatban, mármint hogy veled is vele kapcsolatban. Ez azt támasztja alá, amit az előbb mondtam, hogy ő úgy éli meg, hogy muszáj lemerülnie az belsejének, a tudatalattiának a sötétjébe, mert ez egy olyan megszállottság, amit ő a kelyhek, dehogy is, a botok királynője iránt érez, ami hajtja, mint egy őrültet, mint egy eszelőst, és ez egy ilyen megszállottságnak érzékelem az ő részéről. Ez az, ami őt nem hagyja nyugton, hogy ő meg akar mindent tapasztalni, hogy ő tudni akarja. És bizony ezek amit itt az előbb mondtam, hogy ezek a korlátozó hiedelmek azok, amelyek kihozzák belőle tulajdonképpen a legjobbat. Ez az, ami őt tulajdonképpen ami arra sarkalja, hogy megtudja, mi az igazság. Mert amikor szembe találjuk magunkat egy valami olyan eddigi nézetünkkel, amiről kiderül, hogy nem biztos, hogy az úgy igaz, vagy legalábbis a mi életünkben nem biztos, hogy úgy igaz, akkor ez egy ilyen botok energiájú embernél annál egy ilyen inspirációt ad, egy löketet, egy kihívást ad. Egy tüzes személyiség, például egy kossz személyiségű embernek, hát ővel úgy lehet megcsináltatni bármit, hogyha ő neki egy feladatból kihívást csinálunk. Ha meg kell csinálni valamit, akkor azt mondjuk neki, hogy nem igaz, hogy te ezt meg tudod csinálni. És akkor egy kós azt mondja rá, hogy én bármit, én nekiállok, és én megcsinálok mindent. És akkor ő innentől kezdve, ő neki ez már egy kihívás. Tehát itt nem azt mondom, hogy egy kós személyiségről van szó, hanem hogy itt ő olyan tüzes energiában van, mint például, amit most elmondtam, hogy ő neki minden, ami ezzel a botok királynőjével kapcsolatos, az számára egy kihívás, és ha a botok királyává kell válni, hogy ők egyenrangúak legyenek, vagy ő egyenrangúnak érezhesse magát ezzel a botok királynőjével, akkor ő bizony ezt így tekinti kihívásnak, és akkor áll elébe, és induljunk neki. Ehhez viszont türelemre és időre van szüksége, és ezt leginkább tőled kéri, hogy add meg neki, hogy ezt ő kellő nyugalommal, ha tudja megcsinálni, ha tudjon erre fókuszálni, és ne arra kelljen figyelni, hogy vajon téged megbánt-e, hogy vajon téged hogyan érint ez az egész. És persze megint figyelmetekbe ajánlom, hogy ez csak azokra érvényes, aki tudja, hogy ő vele milyen, hogy ilyen viszonyban van az a személy, akire gondoltok, és aki nem tudja, mert nem mondta még ezt neki, aki még nem adta tudtára szóval vagy tettel, akkor annak nem szól ez a rész. Egyáltalán nem. Nagyon sokszor látom azt, hogy becsapják magukat a nézők, mert azt hiszik, hogy amit elmondok, akkor annak ellenére, hogy az a személy az sosem tett rá utalást, hogy ő neki a testi örömökön kívül bármi más célja lenne ezzel a kapcsolattal, mégis belemagyarázza, mert hát a kártyánál ezt mondták, nem, akkor nem neked szólt az a része, ő csak a testi örömökre vágyik, és ezt mindenki pontosan érzi, csak legfeljebb nem valljuk be magunknak őszintén, hogy ő csak annyiért jött és kész, és mi meg olyan kis libuskák voltunk, hogy belementünk, és ez nagyon nehéz elfogadni, és nagyon nehéz elviselni, de ezért mondom, hogy kérlek, csak akkor vedd
ezt úgy, hogy téged arra kér, hogy légy türelmes és várjál, amíg ő elintézi a saját dolgát, hogyha ezt ő már korábban valamilyen módon szavakkal vagy tettekkel is kifejezte, mert hogy ennek ő már adott hangot korábban, az egészen biztos. És én megköszönöm, hogy itt vagytok újra és megnéztétek, és köszönöm a lájkot, a feliratkozást, a kommentet és mindent, amit adtok. Aki szeretne ilyen tárgyban vagy bármi másban velem konzultálni, akkor az a leírásban is, vagy a kommentben is megtalálja az elérhetőségemet, illetve a személyes találkozón, ami a csatorna női nézői számára van minden hónap második szombatján, az most szombaton 11-én, arra még lehet jelentkezni, úgyhogy azt is megtaláljátok mind a leírásban, mind a kommentben. Szeretettel várunk oda is, akik ott lesznek, nagyon jól szokták érezni magukat, és újra jönnek, úgyhogy köszönöm azt is, hogy jöttök, és amíg nem találkozunk, itt vagy ott, mindegy, hogy hol, mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!